Sziasztok, Frankó Tünde vagyok. Ez a Szülők Iskolája első része. Több ilyen videóval fogok jelentkezni. Engedjétek meg, hogy bemutatkozzak. Kineziológusként és családállítóként dolgozom hosszú évek óta. Óvónői végzettségem van, és nagyon szeretek gyerekekkel dolgozni. Kidolgoztam egy saját módszert arra, ahogyan a gyerekek problémáját oldom, a gyerekek stresszeit, fizikai és lelki problémáit. Munkám során arra jöttem rá, hogy nagyon sok esetben nem a gyerekkel van a baj, hanem a gyerek problémája az a szülő problémája, és tulajdonképpen ahhoz, hogy sikeresen kezeljem a gyerekeket, a szülőket kell kezelni, illetve a szülőket kell tanítani. Ezért gondoltam ki a Szülők Iskoláját. Nagyon sok témakörben tartottam már ezzel kapcsolatban előadást, és most itt szeretnék több videófelvételt készíteni. Nekem is 3 gyermekem van, 25 éves, 16 éves és 11 éves, és amellett, hogy dolgozom segítőként, legnagyobb leckét és legnagyobb tanítást a saját gyerekeim és a saját gyerekeim nevelése, illetve az ő problémáik megoldása adta. Nagyon sok könyvet kiolvastam, mindenféle dolgot kutattam, hogy hogyan tudnék jobb anya lenni, és tulajdonképpen a könyvekből próbáltam a módszereket átvinni a gyakorlatba, és nagyon nehezen sikerült. Mindig elbuktam valamin, nem tudtam, hogyan kell jól csinálni, nem tudtam az alapelveket egy az egyben alkalmazni. Ott volt ugye az óvónői múltam, a pszichológia, amit tanultam, aztán a kineziológia, és mégis úgy éreztem, hogy nem találom meg a kulcsot megfelelően a gyerekeimhez, és a legnagyobb segítség, amikor megtanultam a Hellinger-féle családállítást, és itt tanultam meg azokat az alapelveket, amiket szeretnék a Szülők Iskolájának első részében nektek továbbadni. Ugyanis amíg nem tudjuk meg ezeket az alapelveket, és nem ismerjük a család működésének alapelveit, addig nem tudunk elég jó szülők lenni. A legtöbb, amit a gyermekedért tehetsz, hogy önmagadon dolgozol. Ezt mindig minden szülőnek elmondom, hogy elsősorban magadon dolgozz, a saját önismereteden, a saját problémáidon, amíg ezeket nem rendezed le, addig nem tudsz igazán helytállni, mint szülő. Na most, hogyha feltesszük azt a kérdést, hogy mikor leszünk rendben, mikor gyógyulunk meg, mikor teszem le az összes problémámat, sokszor erre egy egész élet kell, hogy az önismeretre egy magasabb szintre jussunk, és akkor talán nem is lenne gyerekünk. Ugye, ha mindenki azt várná, hogy rendben legyek és tökéletes legyek, akkor valószínűleg nem szaporodnánk, azért ezt nem kell megvárni, de legideálisabb, hogyha valaki babát tervez, hogy előtte az önismeretben egy kicsit dolgozik, leteszi a problémáit, a gyerekkorában elszenvedett sérüléseit, a gyászát, a fájdalmait, az önbecsülés letörési konfliktusait, és akkor tud jobb anya és jobb szülő lenni. Most engedjétek meg, beszéljek egy kicsit ezekről a hellingeri alapelvekről, illetve ezekről a családi működésének a törvényeiről, amik nagyon fontosak ahhoz, hogy helyt tudjunk állni szülőként, anyaként is. Elsősorban ugye mit tegyek ahhoz, hogy jó anya legyek. Rendezzem le a kapcsolatomat a saját szüleimmel. Nézzem meg, hogy én a helyén vagyok-e, mint gyermek az én szüleimmel. Elfogadom-e az életet, amit anyától és apától kaptam. Elfogadom-e azt, aki vagyok, és azt, akikből lettem. Ugye minden ember csak is a saját anyukájából és apukájából lehet az, aki. És ha én nem tisztelem a szüleimet, és nem tisztelem az életet, ami rajtuk keresztül jött belém, akkor nem vagyok a helyemen. Ha én nem vagyok a helyemen, akkor helyén lesz vajon a gyerekem? Nem lesz helyén a gyerekem sem. Tehát ezért fontos, hogy tiszteljem az életet, ami a szülőkből, az ősökből jött belém. Tiszteljem a szüleimet, legyek hálás az életemért. És fogadjam el azt, hogy az én szüleim annyit adtak nekem, amennyit adni tudtak. Olyan elvek alapján neveltek, amit ők tanultak, vagy szerezték az ők szüleiktől, amennyi a birtokukban volt, és mindent ideadtak, a legtöbbet, amit tudtak, ebből lettem én olyan, amilyen, és az én dolgom az, hogy ezt megköszönve és elfogadva ezt az ajándékot, elsősorban az életet és azt a pluszt, amit még kaptam, ennek birtokában tudjam a gyerekeimet nevelni. Ha én nem vagyok a helyemen, és nem tisztelem a saját életemet, nem tisztelem a szüleimet, nem tisztelem azt, amit tőlük kaptam, hanem követelőzök,
és folyamatosan még 30-40 éves emberként is azon rágódok, hogy mit nem kaptam meg, és haragszom a szüleimre, és nem oldom meg ezeket a konfliktusaimat, akkor nem tudok hiteles és nagy erős anyuka, vagy nagy erős apuka lenni. Ezért javaslom mindenkinek, hogy dolgozzon a szüleivel való kapcsolatán. Tehát jegyezzük meg ezt a mondatot, én vagyok a nagy erős anyuka, azáltal válok nagy erős anyukává, vagy nagy erős apukává, hogy tisztelem a nagy erős szüleimet. Ez a hely törvénye, és a családban ugye én vagyok a nagy erős anyuka, az férjem a nagy erős apuka, a gyerek pedig a kicsi, a gyermek, akit a szülő tart meg. Ezt, hogy megtart, ezt többször fogom mondani, ez azt jelenti, hogy megtartom az energiámmal, megtartom a szeretetemmel, és megtartom az erőmmel. Nagyon fontos a hely törvénye, hogy a helyén legyek, nagy erős anya legyek, erről nagyon sokat fogok beszélni, hogy hogyan tudjuk ezt erősíteni, és higgyétek el, hogy a gyereknek minden hisztie, minden rosszalkodása, ha egyáltalán van ilyen, szerintem egyébként nincsen, minden arra megy ki, hogy a gyerek kivívja és érezze azt, hogy ugye anya, te vagy az én nagy erős anyukám, és ugye megtartasz engem, és minden körülmények között biztosított számomra a biztonságomat, és megkapom a szeretetedet. A gyerek a végletekig képes elmenni azért, hogy kivívja a mi szeretetünket, és kivívja a mi erőnket. És ezért van a hiszti, ezért van a rosszalkodás, ezért van a kábítószerezés, és ezért van az otthonról való elcsellengés, és a legvégletesebb dolgok is, hogy segélykiáltás és figyelemfelhívás csupán azért, hogy figyeljünk rá, vagy figyeljünk a gyerekre. Tehát a hely törvénye még egyszer. A szülő akkor van a helyén, ha ki tudja ezt mondani, hogy én vagyok a nagy erős anya. Nagyon sok oldásban, amikor ezt anyukkal ki szeretném mondatni, akkor az anyának rögtön az a második szava, hogy hát én nem vagyok nagy erős anya. Ezen nagyon jól lehet dolgozni, és nagyon fontos rajta dolgozni, hogy az anya érezze az ő saját akkor fogja érezni a saját erejét, ha rendbe kerül a szüleivel, megerősödik az önbizalma, akkor nagy erős anyának érezheti magát. Mindig a szülő a nagy, a gyerek a kicsi, és még egy nagyon fontos a hely törvényében, hogy ugye először is összetalálkozik egy férfi és egy nő, és ebből lesz egy szerelem, és család, és lehet, hogy gyerek. Mindig a kapcsolati az első hely. Tehát nagyon fontos, hogy az apái az első hely, hiszen ő volt korábban a kapcsolatban, és utána következik majd a gyerek, az elsőszülött, másodszülött, harmadszülött. Nagyon sokszor felborul a helytörvénye azzal is, hogy megérkezik a gyerek, átveszi az uralmat a család felett, kilöki az apát az anya mellől, nagyon sok esetben, és a gyereket kezdi el szolgálni az egész család, az anya is és az apa is, és leszik minden kívánságát. A gyerek nagyon ügyes, hisztizni fog, rosszalkodni fog, hogy felhívja a figyelmét a szülőknek, hogy állítsatok meg, segítsetek nekem, legyetek ti az erősek, ne engedjétek, hogy én ezt csináljam. A gyerek nagyon sokszor győz, mert a szülő nem tudja kezelni ezeket a helyzeteket. Megoldást mondani, hogy hogyan, megoldást javasolni, hogy hogyan tudunk visszakerülni a helyünkre, és hogyan tudjuk a hisztit megállítani, és hogyan tudjuk a zsarnokoskodó gyermekünket leállítani. Nagyon fontos tehát továbbra is, és nagyon sokszor el fogom mondani, hogy dolgozz, megadom, keresd meg a helyedet. A hely törvényével kapcsolatban még el szeretnék mondani nektek, hogy ha egy új kapcsolatba viszek gyereket, tehát az előző házasságomból született gyermekemet viszem az új kapcsolatba, akkor következőképpen alakul a hely törvénye. Akkor már nem az új férjem, a 2. számú férjem lesz az első, hanem az előző házasságomból hozott gyermekem az első. Tehát nagyon fontos elmondani egy ilyen gyermeknek, hogy akkor is, hogyha új kapcsolatom van, mindig te leszel az első az életemben, és az új párom csak a második lehet, mivel hogy a helytörvény alapján az 1. számú gyerekem volt ott korábban, és ő volt jelen korábban az életemben, tehát ővé az első hely, és gyönyörűen tud működni akkor egy ilyen vegyes család is, hogyha mindenki hozza az előző kapcsolatból a gyerekét is, lesz közös gyerek, akkor tud jól működni, ha mindenki tudja, hogy hol a helye. A nagy erős anya, nagy erős apa, az első szülött gyermek,
van az első helyen, és a új kapcsolat van a második helyen. Nagyon sokszor sérülnek ebben is a gyermekek, mert az új kapcsolatokban az új pár, az új szerelem kap prioritást, és ez így nincs. Nagyon fontos alapelvek, amit nagyon sokszor elmondok, hogy a gyerek tükör. Mutatja azt, amit lát rajtunk, és mindent visszamutat, mindent visszatükröz, minden egyes mozdulatunkat, minden egyes szavunkat, viselkedésünket onnantól fogva, ahogy megfogan, onnantól fogva jegyzetel, az idegrendszere, az agya, és mindent vissza fogunk tőle kapni. És mivel ezt a tükröt mi tartjuk, minket lát, akkor nyugodjunk meg, hogy csak is minket fog visszatükrözni. Természetesen viccesen mondhatnánk azt, hogy ami jó, azt ugye belőlem tükrözi vissza, ami nem jó, azt a férjem családjából vagy a férjemből tükrözi vissza, de 50-50% ugyanúgy apái és anyái ebben a tükörben. A gyerek mindig ártatlan. Mindig ártatlan, hiszen egy ártatlan kis lény fogant meg, és egy ártatlan lény született meg, és azért lett olyan, amilyen, mert mi vagyunk a szülei. Csak is miattunk, csak is belőlünk, csak is tőlünk, nem a szomszédból, nem tudom én, a világ helyzetéből lett olyan, amilyen, hanem belőlünk és tőlünk lett az, aki is olyan, amilyen. Ezt jegyezzük meg. Nagyon sokszor hozzák a szülők a gyereket, és elmondják, hogy ez a baj vele, az a baj vele, ilyen rossz, makacs, hisztis, rossz tanuló. Soha nem a gyerek tehet róla. Én kiállok emellett az elvem mellett, hogy a gyerek ártatlan, és mindig a szülőben keresendő az ok és a hiba, és a gyerek ennek az áldozata. Mindig egy ártatlan lényt kapunk, és a szülő legtöbbször csak ront rajta. És higgyétek el, ezt úgy mondom, hogy van 3 gyerekem, és ugyanúgy ők is tartják nekem a tükröt, ugyanúgy látok olyat benne, amit nem a gyerekeimben látok olyasmit, amit nem szeretnék látni, mert tudom, hogy ez belőlem van, és nem tetszik, amit visszalátok. Ugyanúgy tudom, hogy ők is ártatlanok, és szeretném sokszor az én dühömet, haragomnak az okát bennünk megkeresni, de a gyerek mindig ártatlan, mindig én vagyok a hibás, ne felejtsétek el. És a következő az, hogy a gyerek szivacs, mindent magába szívott, minden egyes szót, mozdulatot, minden mintát magába vett, amit tőlünk látott, hallott, tapasztalt. Nem is kellett, hogy halljon dolgokat, hiszen mindent lefényképez az agya, minden egyes mozdulatot és mozdulatot. Nagyon sokszor fogom ezt elmondani, hogy tükör, szivacs és ártatlan. Nincs problémás gyerek, problémás szülő van, nincs baj a gyerekkel, a baj általában a szülővel van, és ezeket már most hosszú évek óta merem vállalni, ezeket az elveket, és hiszek bennük, hogy így van. Én gyerekek pártján állok, és úgy próbálok a gyerekeknek segíteni, hogy tanítom a szülőket. Még azt szeretném nektek elmondani, hogy nem egy szuperanyával vagytok szembe, nekem is vannak hibáim, én sem csinálok mindent tökéletesen, próbálkozok jó anya lenni, és próbálkozom a legjobb lehetőségem szerint csinálni, de nyilván követek el hibákat, szoktam én is türelmetlen és fáradt lenni, és szoktam olyan dolgot mondani, amire nem vagyok büszke, dolgozom magamon, és ezt javaslom mindenkinek, hogy dolgozzatok magatokon. Még egy alapelvet szeretnék elmondani, ez is szintén a családállítás alaptörvényeihez tartozik, a családrendszer törvényéhez tartozik, a hellingeri alaptörvényekhez, az adok-kapok törvénye. A nagy ad mindig, és a kicsi elfogad. Ugye a szüleink adták az életünket, mi adjuk tovább a gyermekeinknek az életet, és a gyermek ezt elfogadja az életet. A gyermek ugye teljes mértékben a szülei, 50% apa, 50% anya, és tartalmaz még plusz dolgokat és egyedi dolgokat, de az életet úgy, ahogy van, el kell fogadjuk a szüleinktől, és mi úgy, ahogy tudjuk, továbbadjuk a gyermekeinknek. A szülőnek a dolga az, hogy adjon feltétel nélküli figyelmet, szeretetet, elfogadást a gyerek felé, és a kicsinek a dolga az, hogy elfogadja. Mi azt kaptuk a szüleinktől, amit ők adni tudtak, és a mi dolgunk az, hogy a maximumot, amit tudunk, azt adjuk tovább a gyerekünknek.
A legfontosabb az, hogy lássuk a gyermekünket. És ez, hogy lássuk, ez nem azt jelenti, hiszen mindenki látja a gyermekét, tisztába tette és etette és gondoskodik róla, hogy lásd a gyermeked, ez azt jelenti, hogy lásd meg a lelkét, hogy kapcsolódj hozzá, hogy lásd igazán, aki ő. Látlak téged, ellátlak energiával. Ha látlak téged, akkor kapcsolódom hozzá. Akkor látlak téged, ha belenézek a szemedbe, ha belenézek a lelkedbe. Hogyha csak automatikusan gondoskodok rólad, gondoskodok a gyerekemről, és nem kapcsolódok hozzá, akkor ezt a gyerek megérzi, és el is szokták mondani, hogy a gyerekek, hogy úgy érzik, hogy akkor anya nem szereti őt. Nagyon fontos, hogy kapcsolódj a gyermekedhez, legyen ez az alapelvedés, az alapgondolatot, hogy rád nézek és ellátlak energiával. Rád nézek és látlak téged, és én vagyok a te nagy erős anyukád, és nagy erős apukád, és olyannak szeretlek, amilyen vagy, és csodálatos, hogy létezel, és boldog vagyok, hogy neked adtam tovább az életemet. Pont ilyen kisfiút és pont ilyen kislányt akartam, amilyen te vagy. Ezeket a gyógyító mondatokat bátran akár minden nap mondd el a gyermekednek, és már is gyógyítod vele az ő lelkét. Köszönöm a figyelmeteket, ez volt a Szülők Iskolájának első része, kérlek, hogy keresd a többi videómat is.